Nyugodt. Most 2 train. Hát jó az. Micsoda? Nem tudom. Mit bannoljunk? Microphone activated. Fordulsz 2 lett. Csak nem direkt a traint gyakorolták. Most derül ki. Hát nem. Hé! Kéne aludni? Azt a nézésemet. Ezzel a nézésemmel találkozott. Nézd neki, hogy gyerekek, nem tudom, minek örültök, hogy ilyen holnap iskola van. Na, ma már gyakoroltunk itt egyet. Igen. Mikával. Na, mivel nagyon jól spawnunk, ezért A-ra megyünk, longra. Mindenki izét vesz, Keblát. Megfájtoljuk, és megyünk. Majd én dobok CT smoke-ot. Ki van lekátul? Gonz? Egy kicsit tartsd le majd a midet, hogy van-e push, hogy legyen info róla, hogy jön. Jó, de a taxitól fogom, nem a... Tehát megyek oda a kapuhoz. Ajtótól már, Igen. És, a szögbe, hogy látod, hogy jön, már jöhetsz is utána. és végig non-stop, go. Gulok, és mozgál, oldalazva lássanak meg titeket, mindig az úgy próbáljunk fájtolni. Tudom, hogy a longot jobb az USP, de nagyon jó a spawnunk sajnos az, hogy gyorsan kiérjünk 3-an is. Jó. 2-t flashelek nektek, CT-t majd smokolom. Kapuban állj meg. Igen, Bubli, ugorják ki azonnal. Kettő van CT-n. Mind a 2 el van fejelve. Egyedül vagyok? Egyedül. Most mindegyik ott van ám. A smoke-od. Ja, a Dopinak akarták a negyediket. Ja. Jó szarok voltatok, srácok. Sport? Nem, mert nem volt. Full echo, bérás, gyere, mehet. Ne állj meg. Itt a Kevo plusz megten, az mehet. Na mindegy. Ne, de ne arra menj. B. Ja. Mók van, leszarjuk. Ezt negeves Ez a Mika. Na és vehetjük. Ha csak mehet Andát foglalni. Jó. Jó. És mi meg közepet fogunk foglalni, majd mindjárt dobok smoke-ot, és meg utána short. Smoke-olom Xbox-ot. Jó. De Csak akkor nem látom, hogy de nem baj. igen, azt nem tudjuk, hogy akkor van-e átfutó, de nézem. Van egy scoutos minden.
Van egy short, visszament. Tudtam, be kéne mégetni. Maradj gonz. Flash. A bombánkat elhagytam. Trédelni akartam, csak... Ez meg... Bomba sorton, igen. Kettő van midem. Ketten Scout elfejelnek, egy. az meg. Hát ilyen nincsen, az meg a máz is a faszapó. Low HP-s a short, low HP-s. Kettő sor. Van még egy sor. Igen, ez a másik low HP-s. Az jó flash volt Balázs. Igen. Igen, egy ekkó. Igen. Figyeljetek, ha smokolom Xboxot, be tudjuk rohanni a shortost, ott egy ember van. Jó, arra annyi, hogy Ja. hogy a... Jó. Meg arra kellett flash, meg... Tech Nine. Menjünk. Tech Nine. Meg Hacsit, vagy a Gonzt, gyere izéből, a Under mindenképp kell ilyenkor. De hát, jó. De azért nem, mert hogyha végigfutunk és jön az Under is, meg Short is, akkor már megszoktuk, vágod? Várd meg a smoke-ot. Egyébként walkolhatunk is akár. Lehet, hogy push lesz. Nem tudjuk, hogy van Under. És nem tudom, mit dobtál. Most... Spamelgeti a... Megvárjuk, még odaér. Megy a flash, nem kell, menjünk. Jön be a mid. Menjetek. Ára, gyere be, gyere ára. De bubli, ne! Le. Jó, szép, gyerünk. Grabol a midem. Gonz, ugor rá. Egy elment longra. Egy csap. De most jön low HP-s. Most ugrál föl shorton. Nem merek. Azt a flash, de jó. Bomb. Nem tudok lőni, bazd meg. Az baj, nem tudok lőni. Nem találtam ezt senkit. Nagyon kiváló ekkó volt. Nem találtam ezt senkit. Szerintem ezt lehetne még egyszer. Figyelj, füstölöm az Lehet, nem kell az Xbox Smoke, egyből füstölöm az ajtót azonnal. És akkor egy Bombát valaki... vigyed Ki a narancs? Bombát viszem. Pari, akkor mész Underbe? Megyek persze. Bubli longra menjél, tartsad, azt mondja, jöjjenek ránk, Réci, mert leugrom én. Azt is lehet, hogy akkor kimegyünk amúgy minden. Elfüstölöm a CT-t majd. Ki tudnak jönni sajnos a smoke-ba, mert skis valaki, nem tudom, mi ez a két smoke-ot dobtunk midre? Mi történt? Nem Várjál. tudom, de... Ott van short, előre jött. Kicsit ér. Az volt a szomorú, hogy rossz a smoke, amit hogy- dobsz. Az előbb dobtam is tök jó volt, ezt nem értem. Sor kijön. De tudtad, hát bemondtam, hogy egyébként a short előre jött. Mögöttünk. Top mid. Azt mondjátok, Drive-by. hogy faszomban van az a gecis bomba. Mert arra ugrottam rá. Bomba az Xboxnál volt éppen. A Na. hullámban. Na nyugodjunk meg, vesszük? Longra kiflessellek titeket. Mehet. Le kell baszni, az első az ki is ugorhat. Az első menjen ki és googoljon le, hogy aki mögötte én azt tudjon lőni. Tehát oldalasz ki és googolj le. Tehát mint a kék konténer felé. Igen, és googolj le és úgy lőj. Üres. AVP front. Le kell lőni. Flashelem. Nagyon nullos. Nem lát, ne flashelj többet, légy szín. Megvan, valaki. Szájton. Isten keresztül előtt. CT-n is van. Az a baj, hogy szarok a füstöt, srácok. Nagyon, Ezek igen. mind az ő. VP.
Most meg... ér csak idegetni. Most ér ide a long, igen. Egyébként ez a flash nem az enyém volt, amiben levakultál, az az övék volt. Na, Amit én dobok a longon, az jobbra föl a ház tetején landol. És jó, az, B-splittet próbálunk majd menni, jó? Próbáljunk meg Undert foglalni, meg közepen is legyen valami jelenlét. Próbáld azt a Megyek. smoke-ot is jól megdobni. És a shortra figyeljetek, jó? Megyek Underbe. Kicsit tartsad itt fönt, hogy jön el ránk. Narancs, létszik. Halkan. Short kijött. Nézem. Menjünk kell segíteni majd neki. Nincs a short sehol. Nincsen short, el is füstölte magát. Van flashetek majd midre? Van, flashelek. Vigyázz? Van. Az Nem, igen. megakadtam, bazd meg! A kurva anyám! Őre smokolták talán. Kérek egy flash, Gonz, kérek egy flash-t. Shortra? Ne, nekem ad ide. Mindegy, most már. Volt Hát az ajtó akkor- smoke-unk amúgy? Visszajött a ára egyetlen ember. Iden VP. Volt ajtó smoke-unk? Az Bocsánat. volt és elmúlt, és kéne egy másik Gonz, kéne egy ajtószmok. Vigyázz, Csak így az mit ajtóba? VP-re, vigyázz Bubli, ne nézz lőjük ki rá, a ne nézz ki rá. VP-t Egy flash-sel. De nincs flashünk. Nézd meg. 2 van minden. Csak ez nem jó. Ez CT smoke. Akart lenni. Jó, de már- Gyere befelé. Tartom meg a sortot. 2 minden. 2 van minden, egy közel, egy pedig teherautó. A side-girl-ös közepén egy. Hét kör alatt a 0 kill, az nem rossz. Szóval, Jó. ha ott van a VP-s miden, akkor inkább füstöljük az ajtót, és menjünk onnan a francba, mert nézegetünk ki rá egyenként, ez nem. Én sajnos megakadtam, és nem azt hittem még van smoke. Zajos, de nem Szerintem még mindig a short a legjobb Xbox smoke. Igen, és igen, befutni igen, de nem shortán. Xbox. Jó, Most menjen. dobok én egy ajtósmokot, megpróbálom. Underből jövök. De akkor nézzek, most hárman, nem tudom, akkor menjünk a short felé. Most dobtál te is? Egyébként Xboxot, igen. walkolhatunk végig. Én elrontottam. De egyszerre kéne menni. Mert shorton tuti van. Flash-ek, nektek oda mentek, jó? Gyere! Jó flash-e és futunk. Go, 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 go. Tás. 2 mid, 1 B. Nem látok. Short nincs. Gyertek. Lassan lesz, mert felugrál. Egy autó, egy rámpa. Nem látok. Jó. Valóban lámpa. Rámpa meg. Ebben benne van a 13-0 abban vagy. Dehogy is. Szép van. De, mert megint most sem, olyan szinten tudunk egyszerre menni sehol be. Akkor befutunk B-re Igen, legalább. igen, Nem prób- vegyél ákát. Fuss, vegyetek meg 10-et, fussunk Ez a B-re a sem, gecibe. így van, ha nincsen taktika, akkor SMG-rás, ez egy jó taktika. SMG-rás az egyetlen esély, hogy szerezzük a Próbáljuk killt. meg. Go. Nem tudunk Nem tudom. ajtót smokolni? De én Próbálok. smoke csinálom, hagyjad, csinálom, menjél, Ne csináld. hadd én. Jó, meglökött valamelyik retardát, úgyhogy sikerült. Ezt kéne smokolni itt, ezt a molót. Ha nincs. Mutáld be. Mutáld be. Nagyon rossz. Nem volt moló. Érdemes előre dobni egy smoke-ot, hogy legyen fedezék, amikor bemegyünk. Ezt megnézzük még egyszer. A 96-ot adtam a Vityázbe, egy kószat kibaszott 9 mm-es lófasz, találja már el a lábujját, azt meg. Menjünk még egy ilyet? Csak De én nem halkan, megyek még egy ilyet, de halkan. menjetek. halkan. A flash. És smokolok meg, oda kérek, tudjátok mit? Úgy menjünk ilyet, hogy kérek egy darab smokot, mindjárt mutatom oda, és majd utána bementek. Ja. Hova? De várjuk meg az ő smoke-jukat. Várjuk meg az ő smoke-jukat. Jó, csak kéne valami jelenlét, sárga, az jó, ott lövöldözzél longon.
Várj még. Várj. Párga legyen valami jelenlét, Léci, ha csak Hát jó. Smokolták. Tunnelt. De valaki Jó, az lassan, Undert de nézze, ledobom a Bubli, nézze az smoke-ot. Undert. Nézem. Bedobom az egyiket, bedobom a másikat, és aztán be kéne menni. Én bedobok majd magunk elé egy smokot a ládához, hogy a... Nem baj. Azon át lehet menni. Bement az egyik smoke. Meghalt a VP. Dobok nektek egy flash-t. Mehetünk be. Menjetek Go. már, légy szíves, bassza meg. Kocsi tiszta? Itt van, balra. Megy fel a kapu. Mi ez a kapu? Hát az bejárat. Hol a faszomba a bomba megint? Megint el volt dobva, most vettem fel. Utolsó CT felé. Jó, 4v1, nyugit, meg kell nyugni. Nem látta senki fel ezt. Hát csak túloldalt, nem baj. Aj, ne! Flashelek. Nézd Jó bele. szar a flash, ez csak minket Belenézett. agít. Srácok. Balra van. Van egy killem. Szép, ezt vártuk. Mostantól nyerünk. Kéred ezt? Shorttal próbáljunk foglalkozni, azt a smoke-ot, amit kidobnak shortra, azt lehet robbantani és úgy menni be. Dobok egy ajtósmokot most én, jó? Jó, én megyek. Itt a bomba. Jaj, nem ez. Vidd a bombát. Underbe megnézem, tartom Undert. Smokoltak, hogy hányan mennek bére, shorton kell majd menni. Van egy VP, minden elsmokoltam, shorton kell majd menni. Shorton kell majd van. menni. Jó, jobbak vagyunk. Lesz egy sor. Így van. Még egy. Lesz Kell egy menni longon. tovább. Menj. Igen, ott van kocsinál. Nem tudok dobni, az meg. Hát ilyen a világon Egy nincs. short. Egy short lesz majd mindjárt. Lower. Nagyon lovos a shortos, ha lesz. Kurva anyám, CT utcsó. De nem utcsó. Nem úgy csak. VP volt a CT. Itt jó vagy, itt jó Várd vagy. meg. Jól csinálod. Tudok lőni sajnos. Ezt a Mika, hogy élte túl, ezt nem tudom elhinni komolyan. Egy tárat. Bassza meg! Hányat És, adtál neki? és 54-et, de érted? 54-in 2, úgyhogy 1 méterre egy tárat kilőttem rá. Ezt nem hiszem el. Na, nyugodjunk meg egy kicsit. Jó lesz ez. Adod azt? És ki tudtok minket flashelni longon? Aha, csak biztos szeretne menni. Haló, Megyek. haló. Tudtok jó flashet dobni? Megyek Longon lowerbe. megyünk. Csak Longon megyünk. nem biztos, hogy rohannunk kell. Akkor lőd le. Én is csak, vagy Google bele Mármint, is, hogy kimegyek, csak utána nem kell izelni. Vakult. Flashelek. Elsmokolták. Látok ezt. Ne rohanj, nyugi. Azaz. Side esik. Van még side. Ők dobálják a side. Flasheket. El kell indulni lassan, jó? Bejöttem sorton. Felugráld! Szép. CT van még egy. Plantáljunk már, vagy egy perc. Plantej paraszt. Kettő van sorton. Az utolsó kettő. Ja. Tartom shortot. Jó, CT bazd meg. De miért kettő van short? Long. Hogy van kettő De short? ezt nehogy segíts!
Hát ott volt, azt átment longra. Te bújj be. Uziben nézi. Szedi még az meg. Tudta, hogy itt van, bazd meg, így hogy benéz. Hú, Hát, gyerekek, ez fú, bazd gyalázat. meg, ez nagyon... Most is műveli. megszabadtunk magunkat egy kicsit. Meg én 26-ot tudtam belőni, egyszerűen nem fog rajta 4v2, bazd meg, és... Na jó. Plant után próbálj már meg elbújni, és azért ne píkelgessél meg 1v1-be. 3 2 De B. be lett hívva, hogy fixen 2 az ücsó. De és akkor mi van? Hát megvárod, hogy bejöjjön, aztán Jó, kész. jó, akkor mondjuk, amikor látjuk 3 longot próbál foglalni, utána majd visszajöttek ára, nincs push, és mi meg 2 B. Próbáljunk long fightokat, long range fightokat az USC-ben. Nincs egyelőre nincs. Long. Info? Valami? Semmi. Sehol eddig. Nálam. Mondanám, hogy lenne egy flash is. Minden egy közel Xboxhoz. Tehát az Underből jöhetett ki, vagy sötét. B. B a kör sajnos. Nem tudom, mi történik. Igen, nem vannak bén. Meg kell őket baszni. Ketten is ugorjatok ablakból. Zöldnél. Egy kocsi, 2 terasz. Mi kell mindent tölteni. De azért nem. Egyszer. Kétszer. Van lábam. Nem, a golyóm nem. Baj. Nem baj. Hát forszolni kell, ugye? Nem. Pussuk a midet. Ez így. Nem jó. Gomz maradj. Vagy hát, nem tudom. Az átment. Jó, de maradt underben. Mi van longon? Longon sok. Rámpa már. Kettő long. Side. Segíts meg a logon, segíts! Szájton 2. Tud segíteni. Kapott. Kár, hogy Doboz előtted mögött vele. van. De hát rólam volt info. Rólam volt egyedül info. Na, megy ez. Jót Jó fogunk volt. aludni este, az biztos. Gyors körök, még egyet kitolunk, az kész is. Ennyi. Ez nem a mi napunk. Bárcsak Said Nem mappal volt ne baj. lenne ennyire erős, nem? User joined your Igen. channel. Na így. Ez már jobb volt. GG. Szép volt. Jó GG. volt. Kell valamit beszélni? Hát hány perc? Mi a jelszó? Digi? 5 perc? Igen. 5 perc. 5 perc vagyok. Én is 5 perc is. Majd elmegyek, és utána majd 5 perces vagyok. Jól megpisztolyoztam, Bubli, az első kört? Szépen, igen. Szépen pisztolyoztál egész végig. Kifejezetten sokat pisztolyozok, hogy jobb legyen a pisztolyozásom, de nyújtunk nem érződött. Microphone muted. Annyira érződött, hogy részt vettetek. Csinált valaki screenshotot? Csináltam. Hát talán 365 napja nem volt olyan, hogy mapot nyertünk az LK ellen szerintem. De Ja, és ugye nem biztos volt. Mapot nyertünk szerintem. Az sokszor volt szerintem, Kurva persze. sok. Hát a mapoknak az egy napot nyertük a statok szerint valami. Hát ez ugye mára is érvényes lesz. mi lesz a Decider? Mi lesz a map? Igen, Decider. szeretnétek.
Nem az lesz, csak kérdezem, hogy mit szeretnél. Én egy TI agárkot. Tigagárt. Most azonnal? Rossz, igen. Hát, figyelj, szállj össze Tőlem szemeket a indulhatunk. kocsival, aztán fordulj majd magáról Győr felé. És szerintem meghalnék, ha ma innom kéne. Ugye két a második söröm. Ez igaz. Ugye most veszünk lefelé húst, bepártolgatjuk. Ugye, hogy ott van a reggelire fagyó, a megvan. testvérem. Jó, hát Hát de mire azt kihonod, az is Ó, reggel. Semmit mondott. És sietünk, karját viszek a szabad Hát, megvan. Az igaz. Ez melyik kirándulás volt, figyelsz, amikor valaki hozott egy ilyen 5 kilós húst lefagyasztva egybe? De a meglévő 10 kg marha hús mellé. Az Igen, Sanyi leküldött. volt. Anyukája olyan, mondta, hogy ez ez vidd már el. Igen, akinek az anyukám mindig hozzáértett. Az első kirándulásra megbeszéltük, nem tudom, 3 bográcsozunk, vittünk, azt hiszem se tudja, 7 kg marhát, és valamit mondtam. És anyukája oda rakott Beteg volt, neki igen. 10 darab csirke mellett, Tudja, hogy le 10 darab vagy gyengülve. csirkecambot még fagyasztva. Hát, hogy akkor ezt is csináljátok meg. És miközben kint bográcsoztunk, egy ilyen orbitális méretű, ilyen csirkés és sajtos tésztát rakott még a srác. Matta részeg, amiből egy echte kása lett. Jó. Szegény. Meg és az volt egy az ilyen és a... egybe fagyasztott hús, Igen, amikor igen. így faragni kellett így a széléről, hogy Az hát, ha konkrétan olvad. girosz húst faragott belőle, tehát ott valami elmentünk kirándulni, meg ott valac, és így nyesegette a húst. Érted, ez így, tehát kim volt kb. A napon, és így 10 órán keresztül nem olvad ki ez a szar. Hát egy tényleg akkora kockázat, mint egy Volt vagy vagy 6 Igen. fok azon a héten, ott voltunk. úgy jegesen ki kellett volna ezébe bepanírozni, ezt kirántani. Leveteresztett Nem, volna. Tűz fölé kellett volna. Lehet. A giroszt így szeletelni kellett volna. Igen. mindig belőle. Na jó, de hát nem tudtátok befűszerezni, mert hogy fagyott. Hát, az mindegy. Hát az, hogy kis sót ráraksz már, mikor Azt így végig direkt van. megfogja. hozzá, a falaton. valami szószt, és akkor tudod mártogatni, és akkor Igen. az kutyán. Szevasz kutya. Ő játszik helyetted? Ja nem, ezt nektek mondtam. Hova mész? Anyádba? Nem, a tiédről jövök. Ó, Bazzeg. Na, most Olyan még szép. kibugyelni. Ennyire? Hozok valami nasi. Mi vagy? Azt meg nem nyitottam meg Ritter. azért. A A Ritter. Rittert. Úristen, és Ritter. melyiket nyissam? Gyerekek, ti milyen bátrak vagytok, hogy a 200 Puskaramella. grammos ritterekből többet is vesztek. Hát én... ez nem bátorság, ez gazdagság. Kaptam. Nem, de hát hogyha van egy ritterem, az akkor azt meg Azt már is eszem. nincsen. Azt meg is eszem. Hát a 3-ból már csak egy 2 van. Ugye? Azt hiszem, megeszem a Chill Out Creamy Milk. Úristen, ez milyen ízű? Chill Out. Chill out, creamy milk? Értem, köszi. Ja, 10. Mere. Közben nézed, Grobzi? Persze, hogy nézem. Hallod? Komolyabb szabadás. 3-2 a mouse-nak, ugye 4-2. Besétált a Vitya egy üres szájtra, és nem bírták megcsinálni. Olyan nekünk is volt már. Izgulnak amúgy. És látod a kijelzőt? Látom, igen. Meg kurva jól néz ki Van, két de csapat. van bazd meg az arcukról kép. Ja. Nem tudom, hova ülnék ebbe az arénába. Nem szélre, az Hát biztos. a Sphinxnek az ölébe. Inkább a torzsi lába alá ülnék. Isten, a szakálla mögé elbújnék. De várj, ott van a szinkronizáló csávó. Igen, mert visszatért. Na, Masszer. hadd mekkora kis geci. Asször, igen. Imádom, hogy fogja bassz meg a vállukat tényleg mindig. Rámaszírozgat. Megy a meccskeresés amúgy? Nem. Még nem vagyok meg. Vigyázz még pisil, és aztán elindítom. Ne indítsd el. Ha csak is le van mutolva, meg bubble. Mindenki le van jutolva. Hát nálunk babula Na, vigyázz, már itt van. főnök. Hát akkor meg elindítom. Most jöttem vissza. igen. Microphone activated. Mehet. Ah, Itt én már még pisilek. nem Ja? baj, menjél nyugodtan. Akkor ken kell. De hogy Nem tudja elfogadni, ha pisil. Okos Na. néger. Na de. Jó, már csak hacsi kell. Vagyok. Van a macsi. Viszont kurva jó az új HUD,